mindenki, mi vagyunk a Valmar. Én vagyok Marics. Szerintem, ne, hagyd fel a hangsúlyt, tesó. Hello mindenki, mi vagyunk a Valmar. És mondod. Én vagyok Marics Peti. Ja, mondod. Én vagyok Marics Peti. Ja, a jobb a fenntartod, és köszönöm, izgalmasabb. Hello mindenki, mi vagyunk a Valmar. Én vagyok Marics Peti. Én pedig Valkusz Milán. És hát együtt alkotjuk a Valmar duó. Ahogy lehet is a monitoron. Ugye a vezeték nevünkből lett összekreálva ez, ugyebár Valkusz, Marics, Covid, ez a... Összelet rakva a Valmar. Ja, szóval reggel van, úgyhogy azért van kicsit bármát meg a Pedinek. Arra Pedni. Szóval akkor kezdjük. Belefrissítettem egy kicsit F-öt. Na, igazából mivel kezdjük akkor? Hát akkor mesélj magadról egy kicsit, valami. Hát igazából amit kell tudni, hogy mi hogy onnan ismertünk meg egymást, mi mindketten teniszeztünk régebben, onnan alakult már ki egy jó kis barátság, ezután gimnáziumban is együtt jártunk, viszont ott sajnos csak évfolyamtársak voltunk, most egyetemre is együtt járunk, és ott is csak évfolyamtársak vagyunk, úgyhogy ez a sors kicsit szétszeret minket, de mi próbáljuk össze vagy megmaradni erősbe, erős magba. És hát igen, ezen kívül Milán gyobár már jártasabb a zenébe, én még csak most tárogatom a szárnyaimat. Nyitom? Igen, és hát... Ja, igazából. Mesélj magadról, barátom, te is. Ja, mit mondjak, hát ugye én Valkuszként már jelen vagyok 5-6 éve. A zeneírásban, meg a... Hát a DJ világban az annyi ideje nem. Tehát az egy-két éve igazából, vagy három. Hát én zeneírásra foglalkoztam, elektronikus tánczeneírásra, és ugye most átértünk erre a Valmarra, átértünk, ezt is csinálom. Egy kicsit más tészta, mint az eddigi zenék, amiket írtam, de nincs az, hogy tényleg nem boldogolnék egyáltalán. Élvezem ezt is csinálni, és tényleg néha a zeneírás közben olyan boldog pillanatok vannak a Petivel, olyan extázis, meg euforikus érzés tölt el minket, ami tényleg egy leírhatatlan. Tehát az ember csinál valamit, ami tényleg élvezhető, és tehát, jó kedve derítve az. Igen, tehát hogy na, hát tetszik az emberek, amit csinál. Ez jó érzés. De ez minden bíjó, nem csak a zenébe szerintem. Ja, tök, akkor a dalt, meséljük el. Ja, igen. Hát, hogy csináltunk két kávert, amit meg is tekintettek a... Káver, gyere! Káver! Amit meg is tekintettek a csatorna videói közt, YouTube-on. Ugyebár van Valmarnak már egy csatornája. Nem fogtok elveszni, két videó van eddig fent, hogy ezeket megnézhettek. Ezen kívül már van két saját számunk is. Hát felkerestek minket szerencsésen egy ilyen elég nagy lemezkiadó, Universal, a magyarországi képviselete ugyebár, de hát nemzetközi szinten ezek elég komolyak, ha rákerestek, akkor elég ismerős nevek fognak felbukkan, ez biztos. Ez a magyarországi régiója, vagy képviselete. Ott magyar előadók vannak természetesen. Hát. Azokkal foglalkoznak, mert a foglalkozók külföldiekkel, de pontosan nem is tudom, hogy hogy van. De egy magyar előadók vannak, ott a leszerződtetés, őket koordinálják. De nincs sok, nem? Nem tudom, hát nem tudom. Igen, nem tudom. Na mindegy, ez most nem is annyira fontos. Tökény, az ennyi, hogy egy, már az első cover videónk után. Felnettünk keresve, és hát úgymond kicsit a szárnyék alá vettek minket, ő miatt tudtunk a dalba is beküldeni a második zenénket, ami már nekik is nagyon tetszett. Ja, tehát a dal 2018-as zeneversenyre, tehát az Eurovízió kvalifikációs versenye a Duna TV-n, meg a Duna TV-vel együtt, szóval tehát úgy van, hogy oda be lehet küldeni zenét, de nem küldhet be mindenki, csak aki zeneíró mögött van, illetve mi van egy ilyen hosszú szabályzat. Van kiadó mögötte, lejátszottak már a rádióban. Azt mondtam, hogy zeneíró mögött van, ezt mondtam? Az hülyeség. Zenekiadó van mögötte, és van egy ilyen hosszú szabályzat, ami tényleg egy... Tehát olyan ember, aki írt egy számot otthon így rácsapott a Marika néni levakározza izét, tiszt csécsénak. De nem lehet beküldeni, nem olyan egyszerű, egy nagyon nagy izét is ki kell tölteni ilyen űrlapot. Szóval, na mindegy, oda beküldtük, hál' Istennek az Univerzál segítségével, és oda neveztünk, 350 dal került be. És sajnos nem jutottunk be,
azzal a zenével a 30 közé, aki előadhat a Duna Televízión, de nem adjuk föl. Már azt bevalljuk, hogy egy-két helyen itt sebzett ez a dolog már ott, hogy voltak ezek a, ugyebár, hogy mondjam ezt, ezek a pontok, ezek meg kell felelni, igen, mert ugyebár attól függően, hogy a Milánnak már játszották a zenét a rádióba, de... Mindegy, az volt benne a szabályzatban, hogy az alatt, ami alatt a név alatt beküldesz zenét, az alatt a név alatt kellett, hogy legyen zenét játszva a rádióba, illetve kellett, hogy legyen kiadva zenét, zenekiadó által, tehát az még nem volt. Tehát ez nem tudom, mit gondoltunk, megpróbáltuk, hogy beadjuk. Úgyhogy lehet, hogy már ott elvérreztünk igazából, hogy ezeket átnézték. Meg se hallották a zenét. Az mondjuk fájó lenne, mert szerintünk egész potenciális dolgot hoztunk össze. Azt is hamarosan majd reméljük, hogy meghallgathatjátok. Csak az még egy folyamat alatt van, mert lehet, hogy nem Sheldonnak kiadunk, de mindez még a jövő zenéje. Wow! Ja, szóval két zenéket nem hallottátok, két saját zenénket, amiket írtunk. Igen, az első számunk az a videó elején volt, annak a dropja, ha lehet így fogalmazni. Aztán a másikat majd, nem tudom, azt majd vagy valahogy lehet bevágjuk még a videóba, vagy már bevágtuk, nem tudom, hogy lesz a kimenetele. Csak macsora tényleg, mert szeretnénk azért egy normális tartalmat hozzá, tehát nem csak így kirakni audio-videóba, hogy lesz egy képpel együtt. Jobb lenne egy klip, szeretnénk, csak az is azért nem egyszerű művelet, mint azt tudni. De rajta vagyunk, hogy kirakjuk őket. Szóval ennyit igazából arról. Én már személy szerint annak is örülök, hogy ez a két számunk kész van, és ezt a két számot a saját zenénk lett le. Saját zenénknek lehet mondani, mert tényleg ez egy... Csak képest dolog. Szerintünk azért minőségi a zenék, szóval nem ilyen gagyik is. Gagyi? Na. Amik mihez képest? Hogy hát nem tudom, ezt el kell dönteni. Hallgatok, hogy élvezhető a kategória. El kell dönteni, nem nekünk. Majd ez a közönség. Ha akármi kérdésetek van igazából, tényleg, hát akkor... videót tettek. Na, akkor még az, hogy ugye... Ez a Valmar csatornája, ez a Valmar első videója, vlogja. És tényleg, hogyha van esetleg valami ötletetek, hogy milyen videókat csináljunk, vagy milyen videókat szeretnétek látni, akkor nyugodtan írjátok. És hát kötelezően írjátok meg, légy szíves, mert szeretnénk látni, hogy mit szeretnétek ti látni. Igazából a csatornán. Mert tényleg kíváncsiak vagyunk, hogy milyen ötletek vannak, mi is tudunk már egy párat, de lehet, hogy többet tudtok, úgyhogy írjátok meg kommentbe, hogy milyen videó challenge, videót lett. Videótippetek van. Amire esetleg kíváncsiak lennetek tőlünk, hogy igen. Mi vagy működik ebbe a duo, vagy akár duo kívül. Hogy csinálunk ezt, azt mindent. Ami eszetekből, mindegy, hogy hülyeséges. De még nem veszik el a sok komment közt majd. Ja, majd. Meg lesz találva. Összesen. Igazából ennyi. Ja, szóval elkezdtük itt is a vlogolást, ők... és meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Csá. Jó. Legszerűs, ez csicska volt. Na hát akkor sziasztok! Reméljük találkozunk a következő videóban is, addig is köszönjük, hogy ezt néztétek, és sziasztok! Ez csak jó volt, nem? Van az úgy, amikor pörgök és kifordulok magamból, mint egy ördög. Nem tudom, hogy hol a határ, nem tudom, hogy mi a jó. Nem tudom, hogy hol van a ráció, csak detonáció.